Guics. Pavlovics. Az jó labda. Mi több gólhelyzet, lassan Guics teszi még tovább. Üres ember a jobb oldalon. Haruna emeli meg. Bizony kezezés volt az 11-es. Igen, nagyon szép kontra volt. Nagyon szépen vitték végig. Ez volt a második igazán szépen végigjátszott akció. És igazán a játékvezetőnek 11-es volt, ez nem kétséges, meg kellett adni. És hát sárgalap is Grúz Tamásnak. Aki egyébként alig ha szándékosan kezezett, de azzal, hogy alábökött egy picit a labdának Haruna, majd láthatjuk, hogy a keresztbe csúszó Grúz már ugye csúszott, és pont a kezével találkozott a labda. Itt fönn is a kéz, ráadásul fönn a kar. Noha messziről láthattuk, azért jól kivehető volt minden. Igen, annak ellenére megakadályozta a labda útját, Így tehát van. itt nem lehetett kérdés az, hogy be kell fújni a játékvezetőnek. És be is lövi Pavlovics, vezet a Kaposvár, hiába kapta el az irányt vég, ez remek büntető volt. Maga biztosan tudta, hogy hová rúgja, ez látszott akkor már, amikor nekifutott, úgyhogy ezt nem védhette Vég Zoli. Hiába szúrta ki tulajdonképpen az oldalt, de föl a fölsőbe, ez védhetetlen. Vezet tehát a kaposvári Rákóczi. Fitos. Antal. Jó az. Az emelés is. Nem tudom, hogy így akarta el Fitos László, minden esetre gyönyörű gól lett belőle. 42. perc, 1-1. Váratlanul jött, de tényleg nagyon szép volt. És hogyha ez tudatos, bár hát azért, de hát hagyjuk meg, hogy tudatosan csinálta, nagyon szép emelés volt. Íme még egyszer, szép támadás volt egyébként, Antal beadása, megtalálja ott Fitost. Kaput talált vele, az biztos a céljai között szerepelt Fitosnak, és ennél jobb ívet az ő szemszögéből nem is vehetett volna a labda. Igen, egy első ránézésre úgy néz ki, mint a Hommának szerette volna tovább húzni, viszont lett belőle egy tökéletes emelés. Farkas rúgta előre a labdát, Bőle. Bőle erre rástartolhat, és nagyon gyors. Bőle az alapvonalnál, azt a mindenit, hogy kezd a Kaposvár. Újra hazai előny, 15 másodperc telt el a második félidőből, elképesztő. És Bőle megkapta mondanom, a labdát, és végig is vitték ebből. Igen, nagyon szépen játszották ki. Ez hihetetlen, nagyon ritkán látható, hogy ennyire gyorsan gólt szerezzen egy csapat. Haruna és Diallo pedig jön Sisa Tiborhoz. Valószínűleg valamiféle hasonló kezdést képzelt el és vázolt nekik a szakvezető. Nézzük meg, itt jön Böle felé a labda, középre fejeli, majd itt visszakapja, és teljesen le van maradva a Fradi védelem. Andrezinho. Fitos. Andrezinho. Pavlovics mellett középre, jól! Homma találta el a keresztnécet, kiüti Horváth, és aztán Kardos húzza el onnan. Birtalan, Nyilasiról vissza, nem, most Nyilasi, és ő egyenlít! 87. perc, egy visszapattanó labdát Nyilasi egyből elő, 2-2, a második gólja a Liga kupában. Nagyon szép gól volt, hozzá kell tennem, de nézzük a kiinduló pontot, mivel alakult ki ez a lehetőség. Egy olyan szabadrugásból, ami nem szabálytalanság után következett be, az természetesen játékos lefújta, Nyilasi gyönyörűen rúgja be, nagyon szépen telibe kapja, nézzük meg. Horváth semmit nem látott szerintem egyébként. Abszolút abból, semmit. hogy mikor mozdul, erre következtethetünk. Ha a Liga kupa szereplést nézzük meg a megszerzett pontokat, akkor abszolút sikeres a Kaposvár kirándulása a Ferencvárosnak. Én szerintem a játék képese volt olyan rossz, hiszen sikerült kétszer vált helyzetből kiegyenlíteni, de nyilván nem az én tisztem értékelni. Így van, hát az első fél időben, hogyha bemegy a fejesük, amiből kapufa lett, akkor 2-0 lett volna, akkor biztos, hogy nem így alakult volna az eredmény. Nagyon örülök, hogy 2-2 tudtunk elérni itt Kaposváron. Mind a két fél időben sikerült a csapatnak felállni vert helyzetből, mindig a végén, tehát ez azt jelenti mondjuk, hogy az utolsó pillanatig küzdött az együttes. Hát egyértelmű, hát 90 percig tart a mérkőzés, és én úgy gondolom, hogy addig még a játékvezető le nem fújja a mérkőzést, addig küzdeni és hajtani kell, és hát hála Istennek a Bálintnak a gólja nagyon szép volt. Igen, megszületett végre az első gól is a Liga kupában, vagy az első pont.
Igen, az első pont nagyon fontos volt számunkra, de úgy gondolom, hogy lövésből lesz a gól, tehát a Fitos Lacinak is az első és a Bálinnak a második, az mind a két szép találat volt. Nagyon szép találat volt Fitos Lacitól, én meg is kérdeztem a fél időben, hogy ez tudatos volt, de ő azt mondta, hogy abszolút tudatosan így akarta belőni. Örülök neki akkor. Köszönöm szépen, gratulálok a megszerzett ponthoz, természetesen egy gyors csere, és akkor hát nem tudom, hogy annyira elégedett lehet-e Sisa Tibor, de a játék képe alapján szerintem elégedett lehet, mert a csapat küzdött, hajtott, csak hát nem sikerült a 3 pontot megtartani. Én is úgy gondolom, hogy jól játszott, nagyon sok játékos nagyon jó teljesítményt nyújtott, és a mérkőzés is jó volt. Ligakupához képest én úgy gondolom mindenképpen. Főleg a második félidő. Igen, minden két csapat nagyon motiváltan, harcosan és igyekezett gyorsan játszani. Én szerintem nem volt rossz mérkőzés, tényleg ligakupához mérten. Kár, jó lett volna 3 pont. Talán ilyet mernék mondani, hogy közelebb álltunk a győzelemhez, de hát 2-2 lett az eredmény. Az, hogy mindig a félidő végén, talán a 42. meg a 88. percben esett a gól, akkor az a hazai csapat figyelmetlensége? Kicsit összetett. Én úgy gondolom, hogy a cserék nem tudtak annyit lendíteni a csapaton ott a végén már, amivel fordulhatott volna mindenképpen mi felénk. Van ilyen. Fontos mérkőzés hétvégén a Honvéd ellen. Nagyon fontos, azt hiszem, pontot kell szerezni. Így van, így van. Hát a Honvéd nagyon jó formában van, és nagyon egységes és jól szervezett csapat. Hát bízom benne, hogy a sérültjeink valamennyire azért alakulnak. Hát bízom benne, hogy a mai csapatból is azért be tudunk csempészni majd 1-2 játékost, és hát reméljük, hogy úgy sikerül, ahogy mi szeretnénk.